Sziasztok! Hármas kapcsolati kirakást csinálok. Megnézzük, ahogy szoktam, hogy mi újság a különböző kapcsolatokban. Az én értelmezésemben, illetve kirakásomban van egy olyan kapcsolat, ahol életvitelszerűen együtt élnek, és van egy másik kapcsolat, ahol nem élnek együtt, viszont energetikailag mégis megvan közöttük a kapcsolat, és attól hármas kapcsolat, hogy a középső személy az mind a kettőben ugyanaz, és a kirakás szempontjából lényegtelen, hogy esetleg van neki is még egy külön párja, vagy neki is. Most csak így ilyen szempontból nézzük ezt a kirakást. És ahogy eddig szoktam, vagy mostanában szoktam, két részletbe bontom. Egyrészt a befogadhatóság szempontjából, tehát a hossz és a tartalom, hogy ne legyen túl sok. Úgyhogy az első rész, ez most az első rész. Az első részben azt mutatom meg, vagy azt nézzük meg, hogy mi újság a kapcsolatokban jelenleg, milyen gondolatok vannak egymás iránt, mit gondolnak, hogyan gondolkodnak a másikról, az együttélőtárs és a középső személy között, illetve a harmadik személy és a középső személy között. Úgyhogy ezeket nézzük, a második részben pedig megnézzük az érzéseket ugyanígy, és a várható alakulását a kapcsolatnak. És hozzá is kezdek, akkor megnézzük, hogy akik életvitelszerűen együtt élnek, náluk mi a helyzet, mit lehet tudni az ő kapcsolatukról jelenleg. Nézzük, hogyan élnek ők tulajdonképpen, mit lehet róluk tudni. Elképesztő, azt látom, hogy őrült nagy problémák vannak, és mivel középen a gyerek található, ezért vagy arról van szó, hogy ahol gyerekek vannak, akkor gyerekekre való tekintettel, illetve erre való hivatkozással nem lépnek, nem változtatnak a helyzeten, viszont borzalmas állapotok lehetnek, borzalmas veszekedések, ami már mind a kettejüket megnyomorítja, mind a kettejüket lelkileg tönkreteszi, és én itt nagyon érzem most ennek az energiáját, és csak azt tudom mondani, hogy ez, hogy a gyerekre hivatkozunk, ez a saját felelősségünknek az elterelése, elkerülése. Nem vállalunk felelősséget azért, hogy ebben a kapcsolatban nem lehet élni. Így ez nem élet. És nem mentség az, hogy ott a gyerek. Én megéltem gyerekként ilyen kapcsolatot, és tudom, hogy a gyerek számára a legrosszabb. És ezzel nem, hogy jót tesznek a szülőknek, hanem rosszat a gyereknek, mert utána felnőtt életükben ezt fogják cipelni, ugyanis nagyon sokan jönnek 20-30 évesek hozzám olyanok, akiknek a hasonló gyermekkori sérüléseit próbáljuk helyrehozni, és nagyon nehéz. Tehát, hogy mindenki, aki ilyenben van, kérem, hogy gondolja meg, különösen, hogy most olyan időszak következik, amikor hát tulajdonképpen a változások, gondolati hozzáállásoknak a megváltozását fogják kikényszeríteni az élet, és nem javaslom senkinek azt, hogy megvárja, ami kikényszeríti az élet, mert az sokkal durvább és sokkal fájdalmasabb lesz, mint ahogy saját elhatározásából megtenni, és itt ez nagyon-nagyon rossz, amit itt látok, vagy inkább érzem ennek az energiáját. Na nézzük azért itt a betegséget, hogy ez mit jelent itt. Megint itt azt látom, hogy hajlamosak arra, hogy a kapcsolatnak a rossz állapotát azért, vagy arra fogják, mert hogy a középső személynek bejött egy harmadik fél, és már jó ideje megvan, és még mindig megvan, és még mindig nem változtat,
és még mindig pedig, amikor először bejön, akkor még van lehetőség arra, hogy mindkét fél szándéka szerint, vagy közös elhatározásból megváltoztassák, de ha még mindig és mindig megvan, akkor ott már egyre kevesebb az esély arra, hogy a kapcsolatot helyre lehet hozni, mert az idő múlásával fordítottan arányos ennek a lehetősége, vagy ennek a sikere. És itt ezt látom, hogy ez már egy ideje megvan, és ezen megy újra és újra a vita, mert ha bármi olyan történik, ami a kapcsolatban indulatot generál, akkor rögtön ott van az, hogy mert te, és akkor itt innentől kezdve lesz ez a szörnyű vita és szörnyű veszekedés. Na nézzük még itt az özvegyasszonyt, hogy itt mit jelent. Lehet, hogy itt már ott tart a kapcsolat, hogy a társ az igazából nem is kommunikál, vagy minimálisan kommunikál, és próbálja így menteni saját magát, de én azt gondolom, hogy ma egy olyan világban élünk, nem olyanban, mint 100 évvel ezelőtt, amikor nem volt hova is menni, és nem volt mit csinálni. Most egy olyan világban élünk, amikor könnyedén tudunk változtatni, és nem véletlenül éljük ezt a mai világot, és nem véletlenül segítettek az égiek eztnek a körülményeknek a megteremtésére, mert pontosan ez lenne most ennek az időszaknak a lényege, hogy öntsünk már végre tiszta vizet a pohárba, és kezdjük már kitisztítani ezeket a évtizedeken, generációkon át agyonhallgatott és agyontaposott problémákat. Szóval, hogy itt a háttérben sokkal nagyobb problémák vannak, mint amit valaki betud, vagy valaki hajlandó elismerni, és itt ezt látom, hogy ennek a megnyilvánulása, ez a nagyon durva, nem szép energia. Na, megnézzük akkor a másik kapcsolatban, hogy mi újság a másik kapcsolatban, mit lehet róla tudni, hogy ott milyen energiák vannak, hogyan van az a kapcsolat. És én nem hibáztatok senkit sem, mert tudom, hogy milyen nehéz kilépni ebből, csak mivel én megvártam, amíg az égiek robbantottak, ezért tudom, hogy ezerszer jobban jártam volna, hogyha én, és másoknál is látom, tehát hogyha már előbb lépnünk. De hát itt a másik kapcsolatban meg úgy látom, hogy itt az akadályokra való fókuszálás az, ami a kapcsolatot gyengíti, mert hogy egyébként meg egy lélekben igenis, hogy egymáshoz tartozó párról van szó. Nem azt jelenti, hogy feltétlenül nekik muszáj együtt élni, ezt ne így vegyétek, mert az, hogy valaki lélekben egymáshoz tartozó, az nem jelenti azt, hogy fizikai síkon is képesek lennének egymással élni, viszont mindenképpen valamiféle támogatást jelent ez a kifejezés. Na, megnézzük, hogy mi itt ez az ellenség, miért van itt. Itt lehet, hogy hogy a középső személynek a komfortzónája, most ezt nem szeretem ezt a kifejezést, de most ezt használom, mert ez tényleg mindent is takar, ennek a középső személynek az a komfortzónája, az abban nagyon jelentős szerepet játszhat a vágyai, de azok úgy látom, hogy most egy kicsit háttérbe szorulnak, talán pontosan azért, ami az otthoni helyzet miatt, hogy az otthoni hangulat miatt igazából a vágyak azok hát most nem játszanak jelentős szerepet az életébe, de ebben a kapcsolatban nagyon is fontos
ez ez a dolog. Na nézzük itt a szerencsétlenséget. Úgy látom, hogy itt azért ennek ellenére, hogy a vágyak azok most kicsit visszább vannak fogva, vagy hát kevésbé dominálnak, a gondolati szinten azért itt nagyon megy az agyalás. Szerintem leginkább a középső személy részéről, hogy lehet változtatni, illetve hogy fél attól, hogy ez a kapcsolat végleg megszakad, fél attól, hogy ez az eltávolodás közöttük annak hosszú távú negatív következménye lesz, pedig, mint mondtam, itt a lelki kapcsolódás megvan. Majd megnézzük, hogy milyen gondolatok vannak. Ez azt mutatja nekem, vagy azt is érzékelem, hogy ők azért nincsenek olyan rossz energiában, már úgy értve a rossz energiát, hogy ilyen negatív indulatokkal teli, ott a másik az nagyon ilyen puskaporos hordóhoz, hogy na mindjárt kitör a veszekedés, na szóval ilyen energiát éreztem ott az előbb, hogy bármelyik pillanatban képes robbanni. Megnézzük akkor, hogy az együtt élőknek a kapcsolatában milyen gondolatok vannak, mit gondolnak egymásról, itt is kettőt kérnék szépen, a társ hogyan gondolkodik a középső személyről először, mit gondol a középső személyről, és mit gondol a középső személy a társról. Hát, itt a társ részéről én úgy látom, hogy ő állandóan csak a vágyaira gondol, ő állandóan csak ez jár a fejében, szóval, hogy itt úgy látom, hogy a társ a hibáztatás energiájában van. Na nézzük, ez a szerencsétlenség mit jelent. És a lelkészt is kérem szépen. Van, akinél például a középső személy akár valamilyen függőséggel is küzdhet, vagy a társ is akár. És akkor ez a függőség az, amelyik a társ szerint okozza a problémát, ha például iszik vagy drogozik, akkor amiatt, de minden esetre ő teljesen kétségbe eselve van, amiatt, hogy nem látja, hogy a kiutat sem, meg azt, hogy hogyan lehet így egyáltalán tovább élni. Teljesen ezt érzékelem. Jaj, Istenem, na. És akkor nézzük a középső személyt, ő pedig úgy érzi, hogy a társnak az érzései, illetve az ő saját érzései és a társ fejé, azok nagyon-nagyon megváltoztak, gyökeresen megváltoztak. Na nézzük itt a szeretetet. És a halált. Tudja, hogy nem jó. Itt a középső személy legalábbis tisztában van azzal, hogy nem jó az, ahogyan ők egymással vannak, hogy fájdalmat okoz a társának, akit valaha szeretett, de teljesen olyan, mintha ő benne teljesen elmúlt volna ez a szeretet, vagy a társában is, és emiatt hát látszik is, hogy ők hátat is fordítanak egymásnak. És itt kifejezetten azt érzem, hogy ők nagyon-nagyon eltávolodtak már egymástól, és
Nem tudom, hogy mire várnak, vagy mire számítanak, vagy tényleg mit szeretnének. Én úgy gondolom, hogy most a felelősségvállalás időszaka érkezik el mindannyiunk számára, és ez nem azt jelenti, hogy gondoskodom a családomról, meg gondoskodom a kiskutyámról, nem, magamról. A felelősségvállalás legelső sorban lélek szinten van, és csak másodszorban az emberi mi voltunkban, a fizikai szinten, és ezt sajnos nem így tanítják, sőt egyáltalán nem tanítják, és ez a lényeges szempont, hogy azért éljük meg rosszul az életünket, mert a lélek felelősségről nem veszünk tudomást, hogy ott mit vár el a lélek, mit kellene megfejlődni, például ebben a kapcsolatban mi az, ami miatt úgy érzi egyik vagy másik, hogy neki muszáj itt maradni, na ami ott van, akkor annak pontosan az ellentetjét kellene tennie, mert általában az, amit ő úgy érzi, hogy neki azért kell ott maradnia, amit meg kellene fejlődnie és meg kellene változtatnia, és hát javaslom, hogy ezen gondolkodjatok, aki ebben érintett, mert látom, hogy akik hozzám jönnek, azoknál ez mindenkinél ez az irány lenne a tanácsos, és amíg ez nem történik meg, addig csak elkenjük a problémákat, és nem megoldjuk. Na, ezt hívják szőnyeg alá söprésnek. És akkor megnézzük a másik kapcsolatban, hogy hogyan gondolkodnak, hogyan vélekednek egymásról. Itt is kettőt kérnék szépen. A középső személy hogy gondolkodik a harmadik személyről, és a harmadik személy a középsőről. Hát itt a középső személy vágyik erre a kapcsolatra, vágyik arra, hogy itt végre beinduljanak a közös örömök, a közös dolgok, akár a közös élet is, de olyan fajta örömökre is gondolhat, ami legalább neki egy kis kikapcsolódást jelent. Nézzük akkor az örvendezést és a hűséget. És itt megjelenik az a kettőség, hogy amit elmondtam, hogy arra vágyik, itt van a remény a vágyak megélésére, viszont ott van azok a kimondott vagy kimondatlan kötelességek, ami itt a középső személyt kötik, és ami megakadályozza, hogy ő tulajdonképpen elkezdhessen ebben a kapcsolatban energiát tenni. És a harmadik személy részéről pedig ott van, hogy a bizonytalanság, hogy nem tudja, hogy a középső személy vágyik-e még rá, akarja tőle még bármit, tudja, hogy a középső személy nagyon magányos, tudja, hogy milyen volt régen, de nem tudja, hogy hogyan állnak most. Na nézzük akkor az egy férfit. És a vágyat. Egyeseknél ugye lehet, hogy a vagyonhoz való ragaszkodás az, ami a középső személyt ott tartja a másik kapcsolatban, és ez a vagyon, ez jelentheti azt, hogy van egy közösen felépített házuk, életük, akár tehát akár vállalkozástól kezdve, tehát minden, amit megszoktak, és ezt sajnálja fölrúgni. És itt, ha most valaki középső személy hallgatja, akkor neki mondanám, vagy a társ részéről is, nekik mondanám, hogy azt egyetlen pillanat alatt képes elvinni egy vihar,
és abból már nem lesz soha többet ugyanaz. Tehát, hogy csak ennyi az égieknek, hogy küldenek egy vihart, vagy egy villámlást, és az csak hozzátok csap be, és senki másnak nem esik baja, és így tönkre tudja tenni, tehát, hogy így azért ez jó lenne, ha ilyen szempontból tudnánk az emberi életünket szemlélni, hogy a mi életünk az égi támogatás nélkül az semmi. Mert ha ők úgy gondolják fönt a Jóisten, a Teremtő, akkor csak ennyire van szükség, hogy egy olyan vihar jön, ami mindent elvisz ebben a pillanatban, és még az is megesett, hogy hiába van biztosítás, akkor a biztosító talál egy kis kaput, és azt mondja, hogy ja, bocsi, emiatt nem fizetek. Szóval, hogy így azért ilyen jó lenne, ha ilyen alázattal tudnánk fordulni az égi energiákhoz, mert itt, mint mondtam, az látszik, hogy a középső személy, legalábbis a harmadik személy részéről ez a feltételezés van gondolatban, hogy a középső személyt ez nagyon köti ez a fajta szemlélet, ez a fajta nézőpont, és mert hogy jó, örülne neki, hogyha végre hátra tudná ezt hagyni, de pillanatnyilag nem úgy tűnik, hogy erre van remény. A harmadik személy nézőpontjából mondom ezt most. Szóval, hogy így ez egy sokkal, megint azt tudom mondani, hogy ez egy sokkal szebb energia, sokkal könnyedebb, mint a másik kapcsolatban. Ott biztos, hogy mindkettőjüknek van olyan karmikus feladatuk, hogy elengedés, megtanulni azt, hogy hogyan engedünk el, elengedni a másikat, de az elengedésnek az alapja, az, amit az előbb mondtam, hogy elfogadjuk, hogy van egy tőlünk nagyobb erő, és ha mi így szenvedünk, akkor biztos, hogy szembe megyünk ezzel az erővel, mert különben nem büntet a Teremtő bennünket, hanem mi büntetjük magunkat vélt dolgokkal, amit úgy szerintünk úgy kell lenni, vagy szerintünk úgy kell csinálni. Úgyhogy hát most akkor itt ennyi lenne az első videó, ahol megnéztük a gondolatokat. Ha úgy gondoljátok, akkor a véleményeteket írjátok meg kommentben, vagy bármilyen interakcióval, lájkkal, vagy bármivel tudjátok jelezni nekem, hogy itt volt, mit gondoltak erről. Köszönöm, hogy itt vagytok egyébként, és köszönöm, ha feliratkoztak, ha még nem vagytok feliratkozva. Ilyenekről is beszélgetek, például a tagságban a belső gyermek és a párkapcsolati vagy a kapcsolati traumaoldásokon, az élő bejelentkezésekben, sőt a 2 hetente ingyenes elengedés bejelentkezésekben, mert hogy ez nem könnyű, amiről itt beszéltem. Tudom, mert végigcsináltam, és még mindig csinálom is. Tudom, hogy nem könnyű, és pont ezért szeretném megosztani, hogy mindenki tudja tenni, csak hogy az élet nem olyan, hogy minden úgy történik, ahogy mi szeretnénk, sőt, semmi nem úgy történik, ahogy mi szeretnénk. Minden meg van előre koreografálva, és ha ügyesen csináljuk, akkor ráérezzük arra, hogy mi az út, és akkor azt élvezzük, ami ki van jelölve nekünk. Ha meg más irányba akarunk menni, akkor ezt a rengeteg fájdalmat éljük meg. Úgyhogy köszönöm még egyszer, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Gyertek a második részre is. Sziasztok!